Sziasztok, Feri vagyok, szeretettel köszöntök mindenkit. Egy icipici unboxingot hozok nektek, mert egy nagyon nincsen még most se időm. Szabadságon vagyok, és most nem foglalkozok a unboxingolással, hanem inkább digitalizálok rengeteget a csatornákra, nem az a lényeg. Múlt héten ugye nem volt régiségvásár reggelben, mert elmaradt az esőzés miatt, ezért most a sima kispiacra mentem ki itt a város végén lévő kispiacra, és hát tettem egy körutat, szereztem nagyon jó kis kincseket, potom pénzért, majd kitérek rá nem soká. Itt vannak szépen mellettem, egy táskába rejtettem őket, nem tettem hozzá semmit, ezek tényleg onnan vannak, és semmi hozzáadott tétel nincsen. Akik benne vannak a csoportomban, a VHS Korszak D-Feri csoportomban, ők már láthatták, hogy kb. Mik lesznek benne, meg fogom mutatni egyesével, bele fogunk tekinteni némelyikbe. Hozzáteszem, hogy tehát számomra ismeretlen címek, így nem nagyon tudok sok infót elmondani róluk, amit tudok, azt persze megosztom veletek. Illetve ha már mini unboxingot ígértem, ez pedig nem az, mert hogy ez nem csomagkibontás, ezért itt van egy nagy halom, ami kibontásra várna pak. Ezekből választok ki 2 vagy 3, és meg fogjuk őket nézegetni, mik vannak benne. Elnézést kérek előre is, hogyha olyan kazettával találkoztak, ami már volt. Nem tudom pontosan kiküldte őket, mik van benne. Nagyon sok dobozon van kibontásra. Egyszer majd, ha lesz időm, nekiállok, és szépen csinálok egy hatalmas unboxingot majd nektek. Nem akarom tovább szoporítani a szót, üljetek le, nézzétek, milyen kincseket találtam. Kezdjük! Ebben a szuper bosos táskában vannak a kis drágaságok, amiket varázgattam. Megdöntöm én nektek, hogy lássátok kb. Mik lesznek benne. Ezt le fogom tenni ide a földre, és elkezdem őket egyesével kibontogatni. Mondjuk hozzá nézzük a legeslegelsőt, és be is fogunk nézni mindegyikbe. Sajnos az a régi TV videókombó lesz most a tesztalany, mert nem akartam a másik szobából átpakolni. Nézzétek el nekem. Hozzáteszem, nagyon sok külföldi kiadást láttam, de mindjárt visszatérünk, kezdjük az elsővel. Das Kommando der Frauen, tehát a Női Kommandó című filmhez van szerencsénk, ami egy német kiadású kazetta. Nem ismerem, megmondom őszintén. Bocsánat, a vakut leveszem róla, nagyon furcsa, hogy így kell. Mindegy, hadd maradjon, nem baj. Így néz ki magában a kazetta. És ugye német kiadásként láthatjátok. Ez szerintem valamilyen akciófilm lehet, hát picit már penész eszi, de hát az nem tántorít vissza minket attól, hogy belenézzünk. Zoomolj rá, kedves telefon, így valahol így néz ki, és hát tegyünk fel egy próbát, megnézzük, hogy mi van rajta. Remélem, hogy nem pornófilm, mert pornófilm is most bőven a kollekcióba. Ez pont a vége. Jó, akkor ez ennyi volt, ebben nem tekintünk bele. Nagyon-nagyon sok német kazettát láttam itt az úriembernél, akitől vettem. 200 forint adta a darabját a kazettáknak, tehát amit látni fogtok, az mind 200 volt darabja, de mivel sokat vettem, így elég kedvezményes utányos áron jutottam hozzá, majd elmondom a legvégén a kazetták végeztével, hogy pontosan mennyi volt. Az első, ez egy ilyen német kiadás. Nézzük a következőt, ami egy magyar hungarovideós kiadás, méghozzá a Romlott Lányok című olasz szexfilmhez van szerencséket, ebben nem néznék bele, ha nem gond. És belenéznék, csak ugye a YouTube egyből letiltja. Egy 95 perces szinkronizált olasz-spanyol szexfilmhez van szerencsénk, van története minden, és ugye eredeti, tehát hungarós matrica van rajta. Van közte ugye rendes hungarós lista, mint ami megszokott a hungarós filmeknek a dobozában, itt is található egy ilyen. Hát itt van maga a kazetta, egy frankó kis BASF-ra van rávéve, és hát egy Nagy Géza nevű úriemberke tulajdonába állt ez a kazetta, és rá van írva a neve. Sajnos az összes több ilyen lesz, viszont attól még eredeti. Ebben sajnos nem nézzünk bele, mert nem akarok tiltás a csatornára. Nézzük a következőt, ami szintén egy hungarovideós kiadás, méghozzá az Üvegdzsungel című film. Ez szerintem egy amerikai akciókrimi lehet. Ezt nagyon régen láttam, és patikállapotban egyébként az összes, tehát nem tudom mennyire láttátok a gazettákat, az eddigieket, patika, tehát egy folt nincsen rajtuk, egy szalakiban nincsen rajtuk. Üvegdzsungel a címe, ugye egy 95 perces amerikai akciófilm, 10 olyan felülieknek, és hát egy hungarovideós kiadás, ez is matrica még rajta van. És ugye ezek a átmatricázások, ez nagyon-nagyon dívott annak idején a 90-es, 2000-es évek elején, mert hogy ugye a tulajdonosok szépen átragasztották. A hungarósokon eleinte nem volt semmifajta matrica, később már lettek ilyen írógéppel gépelt címkék rajta. Még nem volt rajta, addig a kazettákat így jelölték meg, mi volt rajta, és mi szerepel rajtuk. Megnézzük szépen, hogy hát a filmnek nem a végén van. Ha igen, akkor elnézést kérek. Magára a film nem tudok egyébként semmit, úgyhogy nem is ismerem. Milyen jó. Szerintem az egy videóklip bemutató lesz inkább, nem tekerünk bele. Lényeg az, hogy ez egy ilyen szép és amerikai akciófilm, és úgy látom, hogy szinkronizált, így van. Viszont találtam olyat, csak azt nem bírtam elhozni, mert nagyon rongyos volt az állapota. Egy ilyen
hát narrátoros film lett volna, nem meg nem mondom, mi volt a címe. Valami akciófilm, de lényegtelen. Szóval ez a harmadik kazetta. Gyerünk tovább. Sátáni szépség a következő hungarós kiadásunk, ami egy olasz horrorfilm, így van, olasz-spanyol horrorfilm, ez van szerencsénk. Méghozzá az adatait nézve szinkronizált ez is, 85 perces, láthatjátok szépen, hogy gyönyörű állapotban van tehát le a kalappal. Magát a filmet én nem ismerem, ez kimaradt nálam, viszont bele fogunk tekinteni, ez is eredeti persze, hungaros matrica van rajta, rendes filmlistával, és itt írva a kazetta, ez is Nagy Géza tulajdona. Viszont, mivel az elején van, ezbe beletekerünk egy picikét, és meg fogjuk nézni, hogy mit található a filmben, milyen, vagy a kazettán milyen minőségű. Bocsánat, kicsit bénázok. Addig nézzük meg a borítót még egyszer, nagyon szép. Várjátok, ez sátáni szépség? De, én ezt láttam. Szerintem ez olyan titkárni, vagy valaki ilyen alkalmazott, nagyon csúnya a csajszé, és a főnöke föltalál valami elixírt, amit ha magára ken, akkor nagyon szép csaj lesz belőle, viszont ezzel együtt azt hiszem elkezd így gonoszkodni, tehát ilyen gonoszszá válni. Igen, az. Ezt nagyon régen láttam. Ez durva egyébként, tehát nagyon-nagyon durva egy film. Bele is fogunk tekinteni pontosan, hát aki fog jó kis szaftos részt. Nem azt mondom, hogy ilyen fulcsi szintű, de kurva jó. Tehát meg lehet nézni mindenféleképpen. Na, ennyi a barátom. Úgy. Ugyanezen kapcsol be. Az átváltozásnál van. Jó, elég ennyi. Nézzük meg a rendezőt is, mert hogy Piero Vivarelli rendezte, akit nem ismerek, tehát mondom, nem egy fulcsi alkotás. Tehát Magda Konopka a főszereplő, de róla se hallottunk nagyon gyakran. Esetleg jártasabbak a horrorterén, régi horrorterén jártasabbak biztos tudják, kiről van szó. Én nem ismertem őket, egyiket se. Viszont ez a sátáni szépség, ez nagyon-nagyon szép kiadás, tehát ezen fogom mindenféleképpen nézni egyszer. Nagyon régen láttam tényleg, még 90-es évek elején. Ez mind ilyen 91-es, 92-es kiadású kazetta. Ahogy a Mokép videótéka is, ami jegyenborító, mert hogy általában az ilyeneket a klippeknek adták ki az ilyen borítókat. Muzik videó 90 ráírva, és hát jegyenborítós, láthatjátok, tehát Mokép egyenborítós. Ebből nekem már volt egy-kettő régebben, azokat nem mutattam be, mert még a karrierem előtt kezdődött, viszont tudtam, hogy létezik ebből 8 vagy 9 rész, akkor 90, és videoklippekkel van tele, ez is Nagy Gézának a tulajdona. Bele fogunk tekinteni, hát ha van rajta valami érdekesség. Egy ilyen 60 perces kazettára pakoltak olyan 10-12 darab flippet, és azokat mutatták be. Wow. Tök jó egyébként, egy kis italo diszkó, vagy amerikai diszkó. Ilyenek vannak rajta, és ebből a kazettából, nem ebből a kazettából, ebből a stílusból, kiadványból lesz még egy pár, azt hiszem 3 vagy 4 darabot találtam még, ami szintén egy muzikvideós. Hát megnézzük, hogy a többi az hogy lesz, mint lesz. Következő, ami szintén egy videótékás, tehát Mokép videótékás, egyenborítós, muzikvideó 7, bocsánat. Sietek, az unboxinggal mindjárt föl fog kelni a kisfiam, aztán végezni akarok. Ez egy ilyen, hát sima egyenborítós, Moképes kiadású 60 perces kazetta, és ezen is videóklippek vannak, bele fogunk tekinteni. Azért néztem, hogy a tokozás esetleg ugyanez, mint az előzőnek, de nem, ez kicsit másabb. Nézzük, mi van benne. A képhibánál meg szokott szakadni. Jó, elég legyen ennyi. Hát mondom, videóklippekkel van tele, meg fogom majd nézni pontosan mik vannak, mert ugye a borítóból nem derül ki, hogy mik szerepelnek rajta, de tényleg, de nagyon szépen néz ki, nem azért, hogy dicsekedjek le, de tényleg rohadtul jól néz ki az egész. Alapban szeretem az ilyen fehér-rósós kazikat, a nagy fehér-rósós kazikat, de ez tényleg valami nagyon impozáns kiadvány. Ezek tényleg ilyen 92-93 maximum akkörül voltak ezek forgalomban. Ez a második, amit találtunk. Na nézzük, mi van még itt az oldalánál. Szintén egy hungaró kiadás, Scorpio, amerikai akciófilmhez van szerencsénk. És hát láthatjátok, hogy nem valami híres színészgárda van benne, de Elsa Mura, Quincy Adams, stb. Ugye a rendező Joseph Merhi, őt se ismerem. Amerikai akciófilm 95 perces, eredeti kazettában, ebben is a matrica, és kazetta ajánló, hát ebben nem nézünk, mert megint a végén van. Még azt, hogy találtunk egy ilyet is. Nagyon szuper, köszönjük szépen. Következő kazettánk, szintén egy ilyen borítós videótékás Mokép, tehát ez is muzikvideó lesz. Bele nézzünk, ne nézzünk, van kedvetek? Nem nézzünk bele.
Ha bele van tekerve, akkor bele fogunk tekinteni, bár tényleg nem klippes kiadást akartam, de hát most ez így alakult. Nézzük, miket tartalmaz a kazi. Hát valami érdekes szám is van rajta. Hát ez már semmi nincsen, úgyhogy nem tekergetjük. Ez tök üres. Most a vége már tök üres. Úgyhogy a 60 perces kazettában szerintem egy olyan 40-45 perc lehet rajta a friss anyag. Hát maximum 50. Majd bele fogok tekinteni és megnézzük. Gyerünk a következőhöz, ami szintén egy egyenborítós, moképes, klippes kazetta, jól látom. Így van, ez viszont az 6-os. Az előbb volt az 5-ös, ez már a 6-os. Ez is videóklippes kazetta. Gyönyörű szép állapotban szintén. Zoomolj, kedves telefon. Így né. Ez is Nagy Géza tulajdona volt. Na, beletekintünk, ezen se lesz semmit, akkor hagyom az egészet. Mi van rajta? Wow, videóklip. Rajta van kínai is. Tekerjünk már vissza egy picit, nézzük meg, mi van benne. Oh, Village People. Oh. Aha. Gina X. Na, erre rávettem magam, mert így a stáblista alapján arra következtetek, hogy ez valami külföldön kiadott videóklip válogatás, amit a magyarok átvettek és kiadtak a Mokép által. Valószínűleg ez egy ilyen sorozat volt külföldön is. Ennek utána fogok nézni, és mondok egy pár infót a következő bejelentkezésemkor. Nem most, hanem majd valamikor pár hét múlva. Hoppá, amit most nem szeretünk nézni, az igen, tehát Session, német kiadású pornófilm, ha látom. Próbálom úgy forgatni, ne tiltsa le a YouTube, de lássatok is valamit. Hát ez ilyen, úgyhogy majd ki fogom kockázni. Német kiadású pornófilm, Session a címe, nem nézünk bele, de van egy ilyen is, tehát hogy mutassam már, hogy ne legyen belőle gáz, így. Tehát Ramona Vinetti, Gabi Kramer, oké, kaptunk ilyet is. Mert a következő. Der Anhalter in den Tod. Ez egy német kiadású kazetta, és hát a címe alapján sokat tudok németül, ez valami stoppos, meg gyilkos lenne, stoppos gyilkos lenne esetleg a címe, nem tudom. Fogalmam sincs mi ez. Úgy látom, hogy 87-ben adták ki, és hát így a leírás alapján, fogalmam sincs mi ez, 90 perces filmecske. Akkor ez valami cseh krimi vagy cseh horror lehet, úgy látom így a szereplők alapján. Nem tudom mi ez, megmondom őszintén. Magyarul biztos nem adták ki, mert ismerném, de valami stoppos gyilkosról szólhat így a cím alapján. Nem tudom mi ez. Német kiadású kazetta, 87-es a filmet láthattátok. És hát így néz ki a kazetta. Belenézünk azért, hogy legyen egy ilyen is. Nézzük pontosan, hogy mit tartalmaz. Milyen volt a német kiadású kép és hang. Ritkán szoktunk látni. Ez csehszlovák. Gewalttäter und Knastologen sind wir hier nicht angewiesen. Warte ab, bis du so lange hier bist wie ich. Was soll ich denn machen? Ich hab keinen. Scheißladen. Hát ezt szerintem értettük, de nem fordítjuk le. Szóval ilyen volt a német kiadású filmecske. Nem tudom mi ezt. Tehát aki tud róla infót erről a filmről, az nyugodtan kommentelje be. Esetleg keresse meg. Magyarországon nem igen adták ki, mert nem nagyon szoktak ilyeneket. Csehszlovák krimit. Hát fogalmam sincsen. Na mindegy. Menj már vissza. Jó passzol egyébként a tokba, tehát hogy bírtam beletenni a kazettát. Nézzük, mi van még itt, mert van még azért anyag. Szintén videóklip lesz, méghozzá a Now That's What I Call Music 11. Ez egy CD megjelent zenei válogatás különböző előadóktól, és most videókazettán is volt, úgy látom, hogy belőle forgalmazva. Nézném pontosan az előadókat. Pet Shop Boys-ról vézem a mányt. Voltatok Pet Shop Boys koncerten most júliusban Budapest Parkban? Rohadt jó volt, én voltam, azt kaptam szülnapomra, tényleg nagyon jó volt. 2 órás sót nyomtak a srácok, kibaszott jó volt. Nem tudom. Többi az nem annyira ismert nekem. Jó, megnézzük pontosan, mit tartalmaz. Ez külföldi kiadás, tehát valószínűleg nem német. És fel is van tekerve, akkor zenézzünk egy picikét. És Nagy Géza tulajdona volt. Köszönjük szépen Nagy Gézának a rengeteg kazettát, legyen még sok ilyen. Ez tök jó, hát nem egy Talking Heads, de hallgatható kis zenécske. Ez van rajta. Ezt is kaptam, ezt is vettem. Nagyon-nagyon szuper, 60 perces kazikám van rajta, 14 darab videóklip. Jó, gyerünk tovább. Hát lesz még érdekesség.
No, itt a szomjúság. Ezt már mutattam nektek egy régebbi unboxingban, ez nekem második példányom. Hungarovideós kiadás, a spanyol-amerikai filmről van szó, egy egy krimi filmről, ami kalandfilmnek van írva, de ugye krimi lenne, nem baj. Egész híres film, tehát ez egy Lucas Demar rendezte alkotás. Francisco Rabel, Olga Zubari, igen, hát nem ismerősek a színészek egyáltalán, viszont a film az nagyon-nagyon durva. Egy 180 perces kazira van rávéve, nem nézzük be, nem tekeregetek, lényeg az, hogy megvan ez is. Jó, gyerünk tovább, és akkor nézzük, mi van még itt. Van még egy benne. Jaj, ezt nem mutatom meg. Így. Top hits. És hát lehet tippelni, milyen kazetta lehet. Egy német kiadású, Petra Weins Frida Imperial videóknak egy német kiadású kazetta, tehát szexfilmről van szó, amit azért vettem meg, mert kurva jó volt a borítója, a csajok vannak rajta, és elírták, mert Disco Student, tehát Disco Student lenne a címét, meg Disco-nak írták, van egy kis elírás, nem nézzünk bele, ne haragudjatok, de kaptam egy ilyet is, szuper, nem kaptam, vettem, de mindegy, ebből ennyi, viszont még elől van még két aranyosság, ezt megmutatom nektek, ez is piacról van, csak idejétettem, nem fér a tetejére, méghozzá van egy Kipling féle feldolgozás, a dzsungelkönyve Mowgli és Baloo. Ez egy Intercomos kiadású kazetta, családi kalandfilm, amit 97-ben adtak ki, igen, jól látom. Kérek elnézést, ez a dzsungelkönyve 2, nem az egy, tehát ez egy folytatása van még filmnek. Méghozzá a rendező alapján Duncan McLachlan rendezte, és szereposztás Donald Pembroke és Dean A. Frank. Jó, ennyit tudunk róla. Tehát nem tudom pontosan mi lenne, ez egy Intercomos 97-es kiadás és folytatás, dzsungelkönyve 2. Nagyon szuper, illetve még találtam egy Jó barátok kazettát, ami külföldi kiadás és bontatlan, tehát egy sima papírtokos kiadású, méghozzá azt hiszem a 6. évadnak az első epizódja van rajta, hát ez alapján a kazettán sincsen sok szalag, mert hogy egy ilyen, hát nem tudom, egy ilyen 5 deka kb. Az egész, tehát nem egy nagy vasszizdasz, nem bontjuk föl, de reklámozzák itt a DVD kiadást is, illetve a VHS kiadásból díszdobozos verziót, ugye ez az, ami nekem is megmutatom nektek, ez a sima egy single kiadás, valószínűleg promó kazettának készült, hogyha tetszik a minőség, vedd meg kazin az egészet, de ez egy amerikai kiadású kazi, úgyhogy fóliázott. Ez szerintem egy olyan, mit tudom, $8-9 lehet az eBay-en, nekem megvan. Ha akinek kell, akkor nyugodtan odaadom, vagy pedig rakom a többi közé. Na, és hogy miért jó piacra járni, ezt elmondom nektek. A hátam mögött levő pakkot, hogy mutattam most nektek, most vettem ugye az egri piacon, ezt üljetek le, 2800 forintért vettem. 400 volt a Jó barátok, illetve a Mowgli, ezt külön helyről vettem, az összes többit, a Hungarót, a külföldi kiadásokat pedig 200 forintos darabáron adta a fickókat, mert többet vettem, ide az egészet 2000 forintért. 2000 forintért. Ez az egész pakkot. Úgyhogy ezért érdemes piacra járni. Gyertek Egerbe, surkáljátok föl, hát ha van még. Ám ezzel nincs vége. Annyira megismerhettek engem, hogy én szeretem betartani a szavamat, tehát ha én azt mondom, hogy unboxing, ami kicsomagolás jelent, akkor nem kazikat fogok mutogatni nektek egy ilyen bosos táskából kivéve, hanem unboxingolni fogok, tehát kicsomagolni. Ezért van a hátam mögött egy csomó doboz, ami kicsomagolásra vár, van még rengeteg, ami másik oldalt van, számutatom meg nektek. Ezeket mind hát az elmúlt 1,5-2 évben kaptam, nagyon sok embertől, Olivértől, Németh Zsoltitól, Szekeres Tamástól, Lakatos Zsoltitól, nagyon sok embertől kaptam nagyon sok dobozt, de ezt mindig elmondom minden unboxingban, ezért most, hogy ebbe az unboxingban is legyen valami értelmes. 3 dobozt kiválasztottam minden a pakból, és ezt fogom nektek felbontogatni. Többsége ilyen május környékén jött, úgyhogy még aránylag friss, és tele van videókazikkal. Tehát van benne meglepetés, mert Németh Zsolt és Simor Olivér, a 2 cuki barátom, ők mindig szoktak ajándékot küldeni. Nem mondják meg, hogy mit, csak általában belecsempésznek vagy valami kis matricát, vagy borítót, vagy valamit, úgyhogy nem tudom, mi van bennük, biztos lesz meglepetés. Ezért választottam azt, hogy ha már unboxing lesz, és nem tudok nagyot csinálni nektek hosszú unboxingot, akkor legyen egy ilyen pici, tele meglepetéseket. Nekem is meglepetés lesz. Egyrészt az, hogy mi van benne, másrészt milyen extrákat küldtek még hozzá a srácok. Nem húzom tovább, bontsuk ki ezeket is. Most a legeslegelső pakkunkat Szekeres Tamástól kaptam, nem is olyan régen, még a hó elején, úgyhogy ez ilyen friss, és azért választottam ki, majd kicsinek tűnik. 3 darab kazetta vagy 2 darab kazetta van benne, ezt ki fogom bontani. Nézzük, mi van benne. Elnézést kérek, kis vágás következik szó szerint.
Sikerült kibontani, nézzük, mik vannak benne. Hát papír hátán, az nem gond, és van benne 2 filmecske, még hozzá Stallone-nak a 2 filmjét kaptam Tamástól. Ezt egy pár hete tette föl a csoportomba, illetve a családási csoportomba. Az első a Tango és Cash-nek a második kiadása, a mozimániás Warner Brothers-ös kiadás, amit 2003-2004 környéken adott ki a Warner. Ugye a Tango és Cash annak idején a videó forgalmazta, vagy az Intervideo forgalmazta, még hozzá nagyon ritkaságnak számít. A második kiadás már nem annyira ebből több van, viszont nekem valamiért nem volt meg. Ugye a filmek magát nem kell bemutatnom, ez Sylvester Stallone-nak és Kurt Russell-nek a kultfilmje. Magyarországon is kultfilm, nem csak külföldön. Bele fogunk tekinteni, hogy milyen a minősége. Nem akarok a filmről beszélni semmit, mert mindenki látta, de viszont a minőségre kíváncsi vagyok. Hát ugye ez a legeleje a filmnek, aki nem látta volna. Bár szerintem nincs olyan ember. Jó. Nagyon szép minősége, a hang is rendben van, úgyhogy mondom, ez a második kiadású, nem az első, viszont ritka. Tehát ahhoz képest, hogy milyen gyakori kiadás volt, nagyon ritka, mert nekem nem például nem volt még meg, és nem is találkoztam vele. Köszönöm szépen. A másik pedig egy rég ritkább, nem tudom kimondani, elnézést kérek, bele van téve így ide, fújni. Ez pedig a Phantom az éjszakában, Stallone-nek egy nagyon korai filmje, egy UIP-s kiadású változat, ami eredeti, tehát 1990, 92-93 környékén jöhetett ki. 81-es maga a film, ez egy nagyon-nagyon régi filmje Stallone-nak, láthatjátok, jaj de szép. Zenemalom Pécs Kossuth kölcsönzői tulajdon volt, akkor ez meg van kímélve ráadásul, és imádhatják, 81-es a film, valami 92-93 környékén lehetett a kiadás. Belemerjünk nézni, beletekerek, azért megérdemlitek. Sokat váltok az unboxingre, ezért most legalább mutogatok nektek filmeket, pillanatot kérek, mert ez így furcsa ez a videó. Hát azért volt már nézve, de nem vészes. A Stallone lenne ott körszakállal. Na, ilyen Phantom az éjszakában, és hát mondom, ezt is szereztem Tamástól, szóval nagyon szépen köszönöm. Ritkosságoknak számítanak, nem tudom az árát mennyire szereztem meg, nem mondom nektek, pár ezer forinti, hiszem 4 ezer forinti szereztem a kettőt, úgyhogy nem volt egy nagy összeg, nekem ritkosságnak számítanak, szóval ez a kettő is megvan most már, megy a kollekcióba, és akkor nézzünk még egy dobozt nektek, leteszem addig ide, még ezt a nagyot, váltok, ez nem egy közös lesz. Csak én messziről mutatom a GDPR miatt, hogy ezt Németh Zsolti küldte nekem ezt a nagy pakkot, és hát tele van kincsekkel, gondolom én. Májusban jött, május 5-én adták föl, tehát ez viszonylag egy lassan fél éves doboz, nem mutattam még ki, és ritkaságokkal van tele, mert Zsoltitól mindig olyanokat szerzek, és nagyon akciósan ad el nekem mindent, ugye. A sok vásárlás akciókat eredményez. Nézzük, mik vannak benne, nem húzom tovább az időt. Na nézzük, ki tudom bontani bal kézzel, jobb kézzel, bocsánat. Nézzük, mi van benne. Úgy, na. Szóval lesz ebbe bőven valami. Ki van tömve, tehát akkor nincsen tele, nem baj. Nem baj. És akkor rögtön a legelső filmünk, még egy Flomexes kiadású Házimuri 2. Méghozzá jól látom, akkor Whoopi Goldberg főszereplésével készült alkotáshoz szerencsénk, tehát Doug McHenry és George Jackson által készített film, House Party 2 a címe, és nem is tudom ki a főszereplő, vendégmodell Ayman ugye egy, ha jól tudom, egy magas fekete modell volt annak idején. Magában a kiadás 1995-ös Flomexes, és valószínűleg a film sem lehet újabb nála. Hát beletekintünk, megnézzük, van benne. De szép nagy doboz, tehát lesznek még ebbe kincsek így ránézésre. Nézzük, hogy pontosan milyen minősége. Szokol Petit imádjuk. Én ott vagyok,
Én majdnem rávágtam, hogy Will Smith, de szerintem ez nem Will Smith. Ez volt a Házi Muri 2, egész jó alapotú kazetta. Szokol Péterre visszatérve még annyit akartam mondani, hogy kaptam nemrégiben egy csomó videókazettát, amit HBO-ról fölvett pornófilmeket tartalmaz, és rengetegben Szokol Péter szinkronizált, tehát nagyon sokban, vagy 6 vagy 7 darab a 20 között, amiben Szokol Péter van. Hát ilyenek is bevállaltak annak idején. Mindenesetre ez a film, ez egy kuriózum. Egy kicsit viseletes, de amúgy nem rossz állapotú. Na, gyerünk tovább. Következő filmünk a Nyugaton a helyzet változatlan. Ez egy videórentes kiadású háborús film. 1993-as, 94 környékén adhatták ki. Drive-in videórentes disztribúcióban készült alkotás, vagy kiadott alkotás. Magát a filmet én nem ismerem, viszont hallottam már róla, tehát onnan tudom, hogy háborús, nem csak a borítóról. Egész szép alapotú, nem nézzünk bele, ne haragudjatok, viszont szerintem ez lejátszva sem volt, mert gyönyörű szép patik állapotban van. Ezt is kaptam. Nagyon háborús regényfilm változata, igen. Delbert Marre által készített filmecske, Ernest Borgnine, Donald Pleasence, Ian Holm, úristen, milyen filmek, milyen nevek vannak benne, nagyon durva. Ezt be kell pótolnom. Gyerünk tovább, méghozzá a következő alkotásunk a Bűnös szándék amerikai krimi Flamex-es kiadású. Flamex 4 Stars plusz videó kiadás, bocsánat, majdnem benéztem. Ez egy 1994 körül kiadott filmecske lehet. Igen, 1994 Flamex, és hát maga a kazetta az így néz ki. Nagyon szép állapotú ez is. Valószínű, hogy ez nem lehet, hogy tékás volt, csak vigyázva volt rá, de nagyon szép állapotú ahhoz képest. Nem nézünk bele, gyerünk tovább. Van még itt. A Vasmacska kölykei. Úristen, na gyerekek, ez egy ritkaság. Szerintem most sokan felsziszentek, hogy úristen, megvan a Vasmacska kölykei. Igen, megvan a Vasmacska kölykei. Egy nagyon ritka film, hogy a Goldie Hawn és Kurt Russell főszereplésével készült kalandfilm, ami nagyon ritka, és az első kiadású Intercomost szereztem most meg Zsolti jó voltából, és így néz ki magába a kazetta. Ebbe bele fogunk tekinteni, tehát ez TK-s verzió, lehet látni rajta, viszont nagyon jó állapotúnak tűnik, úgyhogy mindenféleképpen bele fog tekinteni, bele fogunk nézni. Magáról a filmről ugye meg kell mondani, hogy egy nagyon klassz, tehát filmklasszikuson szerencsénk, és egy amnéziás lányról szól, aki valahogy összekeveredik Kurt Russell-el, és hát ilyen megpróbálja jó anyaszerepet eljátszani, meg szerelmet eljátszani, aztán persze kiderül a turpisság. Én nagyon régen láttam, ezért csak részletekre emlékszek, de azt tudom, hogy nagyon nagy kultuszom a Magyarországon is. Tényleg egy jó filmhez van szerencsénk, és hát nem utolsó sorban gyűjtői szempontból is ritkaság, mert alig van meg valakinek, ráadásul ilyen jó állapotban. Szóval árban, aki kérdezni, esetleg ez egy olyan 8-10 körül van, alsó hangon, állapottól függően. Na nézzük. Szerintem ez, igen, az eleje. Szalaghiba. Jó. Vasmacska kölykei ennyi volt. Gyerünk tovább, szépen visszapakolom és mutatom a következőt. Következő pedig a Delfinek élete és titkai videórentes kiadású kazetta, ami azt hirdeti, hogy 2 részes film egy kazettán, ami azért fura, hogy nekem az megvan, és az nekem premieres kiadású, ez meg videórentes. Igen, 150 perces, ez 2 rész van egyben, így van. De jó, ezt nem is láttam még. Ó, van benne matrica, nézzétek, csak Luther albumban ilyen matricák voltak annak idején. Ez levonó, ugye. Tök jól néz ki. Nem matrica, ez információs kártyácska. Tök jó, matricában volt ugyanilyen egyébként, de jó. És akkor magában itt van a kazetta. Nem nézzünk bele, 150 perces filmecske. És akkor, hát ez talány, ugye, mert egy videórentes kiadású, nekem pedig premieresben van meg, hát akkor ezek szerint a videórend is kiadta, jó tudni. Várjátok csak, hoppá! Hopp, itt van a premieresni. Ohó! Gyerekek, ez dettó ugyanaz. 120 perces, Delfinek élete és titkai, ez a Premier International-es kiadás, ez van meg nekem. Na, akkor hazudni, a Discovery készítette, vagy nem. Gyanús, hogy nem, hanem egy másfajta készítésű, ugye Delfinek életéről szóló filmhez van szerencsénk, és ez a rendes, hát általam ismert kiadás, ez nekem megvan már egy jó példányban, és ott van mégis még ezen is videórentes matrica van, de állat! Nézzük csak meg a kettőt, azt mondja, hogy... Tehát a két film az nem ugyanaz, tehát úgy hogy ugyanaz a 2 film, de nem ugyanaz a kiadás. De jó, ez premieres, az videórentes, de viszont ugyanaz mind a 2. Ez jó, megvan mind a 2 fajta kiadása a Delfinek élete és titkainak. Így néz ki. Jó, nem nézzünk bele, gyerünk tovább. Jó, még itt fölül. A világ legszebb szigetei első rész, Mauritius, Maldív szigetek, Tahiti és Bora Bora. Ez szintén egy dokumentumfilm, amit nem is tudom kiadott ki. Ricci Film Kft. Adta ki, úgyhogy valószínűleg ez ilyen magánkiadású filmecske lehet, magánkészítési filmecske. Nem nézzünk bele, dokufilmhez van szerencsénk. A következő,
Az a Dzsungel könyve angol kiadás. Jaj, de szuper, ez biztos ajándék volt. Köszönöm szépen. Igen, ez a moképes kiadás, amit mutatom nektek még régebben, ez annak az angol verziója, és hát amerikai kiadás lehet látni a tokból. Nem fogom felbontani, ne haragudjatok, de egész impozáns kiadás. Így van, így van, így van. Szabó a főszereplő, Zoltán, Korda Zoltán rendezte, tehát magyar a rendezője a filmnek. Megkaptam ezt ajándékba. Köszönöm szépen, Zsolti, nagyon aranyos vagy. Jaj, de jó. Van még itt. Itt a dzsungelkönyve, nézzétek csak! Ezt erről meséltem nektek. Nem is moképes, hanem Helikon videós kiadás volt. Ez ugyanaz, mint az előző. Ez tök jó. Ez is ritkaság. Helikon videó ugye 90-es évek elején, 80-es évek végén adott ki jobbára filmeket. Ez is egy ilyen. És hát nagyon nagy siker volt annak idején a filmfeldolgozás, hogy Kiplingnek a dzsungelkönyve 107 perces, és hát elég is megviselt állapotban van, így a címkéje, viszont a kazetta az szép. Nem nézünk bele, de nagyon szép. Tehát nagyon örülök neki, és hát tényleg kuriózum, mert ritka egy film. De ebből tényleg volt egy moképes kiadás, nem emlékszek rá. Jó, nem fogom visszatenni, lényeg az, hogy megvan ez is. Köszi. És hát elfolyt a doboz, nincsen benne semmi más, úgy látom, csak papír. Úgyhogy megyünk tovább, és jöjjön még egy doboz nektek ajándékba a türelmetekért. Ezt a nagyot Oliver küldte nekem, és hát meg fogom egy kézzel levenni, és hát természetesen nem maradt egy kis Simor Olivernek a csomagja, se Oli barátom mindig küld nekem, havonta egyet, minimum, úgyhogy nagyon sok csomagja van már kibontásra, ez is egy ilyen, ezt májusban küldte nekem, ez volt legfelül, azért választottam de egyébként múlt héten is tőle. Oliver Rems, hogy mindig ír valami szép szöveget, nekem most nem írt kivételesen, csak deákferizett, de hát mindig ír nekem valami Klotildot, valami baromságot, tehát eszméletlen. Most nincs itt a legutóbbi doboz, arra nagyon szépet írt, tehát ilyen, mit tudom, ilyen nagymester vagyok. Úgyhogy köszönöm szépen, Oli bácsi, ki fogjuk bontani, és megnézzük, miket küldtél nekem. Tele lesznek ritkasággal, hogy üljetek le, mert tényleg jó lesz. Hát ez a szép nagy doboz, hogy akarom kibontani úgy, hogy ne sérüljön. Úgy. Még nem vágok bele semmibe, volt már rá például, emlékeztek. Na, ezek vannak benne, és a végén van egy kis ajándék. Ezt a végén megnézzük, ezt sejtem mi lehet, de megnézzük majd a végén. Jó, kezdjük. Ez egy tok nélküli, és egy matrica borító nélküli kazetta, amiben szerepel valami kis filmecske, úgy hallom, az amerikai aerobik vikós kiadása, ami nem tudom mi lehet ez, valószínűleg aerobikről van szó, aerobik felvételről van szó, nem tekintünk bele, de lényeg az, hogy köszönöm szépen, ciki vagy, aerobik. Én meg az aerobik. Jó, oké. Következő filmecskénk ez egy Guild Home-os kiadás lesz, méghozzá a majmok bolygója, gyerekek, az első rész. Fú, de jó. Intelcom Guildos kiadás. A legutóbbi unboxingban mondtam nektek, hogy de furcsa ez nekem, ez az Intelcom Guildos kollaboráció, hogy voltak ilyen kazetták, és voltak, képzeljétek, a ragadozót is így adták ki, sőt, még egy csomó másik Guildos filmet találtam, ami Intelcom logós, tehát ez valami közreműködés volt a két forgalmazó között. Lényeg az, hogy ez is egy ilyen, és hát nincs valami rossz állapotban, meg jóba se, tehát ilyen kicsit penészes, de belenézünk, mert hogy ez kultfilm, ugye? Na nézzünk bele. Reszkessetek betörők. Második rész. Elveszve New Yorkban. Milyen köllit használ? Ez kerozinszak! Hogyan miért itatnának át egy kötelet kerozinnal? Kellemes karácsony! És a Kevin 2 van az előzetesek között haláli. Na nézzük, szerintem egy ilyen 9 perc elég bele. Ez pont a leszállás. Ugye a majmok bolygóját is, mert mindenki leszáll a fickók egy idegen bolygón, amiről azt hiszi, hogy tehát majmok lakta bolygón, azt hiszi, hogy teljesen más bolygón, és a végén kiderül spoiler, hogy nem, végül a Földön volt a fickóka. Egy ilyen kis utopisztikus filmecske, nagyon-nagyon híres és nagyon-nagyon ritka. Hát nagyon szépen köszönöm, hogy megkaphattam ezt a kis alkotást. Nézzük tovább, mik vannak itt. Tom Sawyer kalandjai vikós kiadásban. Nekem ez megvolt már, viszont az clamshell tokos, nem pedig ilyen nagy. Tök szép állapotú, nagyon szépen köszönöm, nem nézünk bele. Mesepakkom lesz majd egyébként nem olyan soká, úgy néz ki magába a kazetta. Tom Sawyer kalandjai, tök eredeti, úgyhogy semmi gond nincsen vele, nem nézünk bele. Gyerünk tovább, van még egy Tom Sawyer kalandjai, nekem ez van meg ez a clamshell tokos, igen. Hogy ugyanez a kettő, azt nem tudom megmondom őszintén, fogalmam sincs, minden esetre megvan ez a verzió is, fekete clamshell tokos, hát ugyanezt szerintem matrica is. Ez az 1, ez pedig a 2, hopp, nem szóltam, bocsánat. Ez a 2, ez meg az 1. Akkor a 2 nincsen meg nekem,
Erről fogok majd másolatot készíteni, és felrakni majd a YouTube-ra. Ezeket nagyon-nagyon szeretik, szóval megvan mind a két kiadása. És milyen érdekes, hogy nem pont Vikóstokban van benne, azt hiszem Warner Stock így van. De lényeg az, hogy megkaptam Olivertől, szóval köszönöm szépen, nem gond. Így néz ki magába a két részlet, ugyanaz a borítója mind a kettőnek. Tök jó, köszönöm szépen Oli bácsi. Gyerünk tovább. Vikó filmek, a bosszúálló gép. De érdekes gyerekek, dupla borítós. És itt van benne még valami, úgy látom. Várjátok, csak valami van benne, megnézem egy pillanat. Ami van valami alatta, ugye a bosszúálló gépnek a borítója alatt volt egy másik, egy mokép sikerfilmeknek a egyenborítója, és hát Oliver ezt küldte el nekünk ajándékba. Nagyon szépen köszönöm, és fogom majd csúsztatni, és közben nézzünk bele a filmbe, mert már eleget tekert a videó. Úgyhogy hát van már valami érdekes benne, érdekes rész. Társak vagyunk. Hmm. Egyenlő társak. És miénk a világ. Yeah. Jó, magáról a filmről nem tudok semmit elmondani. Amerikai film ennyit tudok, Steel and Lace a címe. Amerikai akciófilmről van szerencsénk, nem láttam, nekem ez kimaradt, és meg fogom visszarendezgetni, aztán megyünk tovább. A következőt, ami a Földön kívüli Zsali test és lélek című film. Júj! Na, gyors talpaló, ugye a Földön kívüli Zsalunk Magyarországon 4 része jelent meg, sőt annyi is készült, és az elsőt azt hiszem az Inter videó adta ki, vagy az Intercom adta ki, és rá később még készült 3 folytatás, amit az Intercom vállalt be, és a 4 rész közül azt hiszem ez a harmadik, ha jól tudom. Volt még ugye itt van pont itt van a második része, a Sötét Horizont, és utána volt még azt hiszem 1 vagy 2 rész, és ez szerintem a harmadik, ha jól látom, 97-es kiadású film, 95-ben készült egyébként maga az alkotás, és az Intercom forgalmazta Magyarországon, amit láthatjátok. Nagyon szép, nagyon jó kis állapotú kazetta, nem nézzünk bele. Lényeg ebből a 4 részből megvan már az összes, majd egyszer összegyűjtöm és mutatom nektek. Minden esetre megy majd ide, sőt, itt lesz a másik részét, mert meg kell majd digitalizálnom még, úgyhogy szuper, gyerünk tovább. Warner Home, intervideós kiadású, Rendőrakadémia 3, ehhez van szerencsénk. Méghozzá nagyon szuper, igen, for display, tape only, mit van? Tehát otthoni megtekintés ajánlott, és nem szabad forgalomba hozni, sem kölcsönözni. Ez egy nagyon szép első kiadású Rendőrakadémia 3. Szinkronizált, bele is fogunk tekinteni, nem tudom mennyire látszik a címke. Megnézzük ebben milyen a minősége. Ez a tengős kesnek az előzetese, ugye tekerünk rajta még egy picikét. Ugye az Intel videósoknál általában 8-9 percnyi előzetes szokott rajta lenni. Nagy ritkán vannak új filmek. Utóbbi 2-3 hónapban vagy 40 kazettát átvettem Intel videósat, és 90%-ban ugyanazok az előzetesek voltak rajta, úgyhogy már új újdonságot nem nagyon tudok nektek mutatni. Ez a film. Jó reggelt, ügyeztek, Sally! Szörnyű közállapotok vannak az utcán. Jól van. Rendben. Édesem, kérlek, tényleg én... Felnőttek vagyunk. Tudom, urrá leszünk a kérdéssel. Nézd, édesem, én tudom, hogy zseniális rendőr lennél, csak itt én vagyok a kenyérkereső a családban, te meg a feleségem vagy, akinek itthon a helye, igaz? Hát akkor csókolj le. Na. Jó, nagyon szuper. Meg kell mutatni a filmet, ugye ismeri mindenki. Csinálnak most elvileg egy folytatás is, amivel visszatér Mahoney, ez még az élő tagok még igent mondtak rá. Kérdésünk, mi lesz belőle. Lényeg az, hogy megvan a... Tehát a lényeg az, hogy a harmadik rész most megvan. Próbálom mutatni a matricáját, hogy lássátok, hogy néz ki. Nagyon halvány, hát ilyen. Szóval intervideós kiadású. 1988-89-es a kiadás, és maga a film az 85-ös. Tehát ennek ugye készült azt hiszem 4 folytatása, még 7 része van. Hát 8. az nem fog elkészülni, ha elkészül, akkor pedig jó legyen. Na, következő Patyomkin páncélos, amiért most a korvinosok szépen fölüvöltenek, ugyanis ez a moképes kiadású film, ez volt nekik a non plus ultra, ezt rengetegen kölcsönözték ki, ezt tőlük tudom, és lehet, hogy nem pont ezt a példányt, de egy ugyanilyen másolatot, vagy másik verziót, ezt nagyon rengetegen vittek el tőlük. Moképes kiadású, azt hiszem szovjet háborús film lenne, ha jól emlékszek rá, meg nem mondom őszintén, nem tudom, viszont ez a Patyomkin páncélos, ez nagyon-nagyon ismert filmecske. Nem nézzünk bele, de belenézzünk, retrózunk egy kicsikét, és megnézzük, hogy mit tudunk vele kezdeni. A hangyáért elnézést kérek, a hangyafociért nem tudok más csatornát állítani, ez ilyen buzi. Orosz, szovjet. A forradalom haderejének élén a proletáriátus áll. Írta Lenin. A munkás és paraszt mozgalmak az orosz-japán háborúban... Felhívnám a figyelmet a bal felső sarokban a moképes logóra, nagyon kevés kazettán van ilyen. A
cári hadsereg ingadozni kezdett. 1905. júniusában felkelés tört ki az orosz Fekete-tengeri hadiflotta Patyomkin nevű páncélos hajóján. Így van, tehát egy szovjet alkotáshoz van szerencsénk, és ez a Patyomkin páncélos, amit a Corvinból rengetegen kölcsönöztek ki. Ez egyik első filmük is volt, ha jól emlékszek. Nem tudom pontosan, de ugyanis hogy igen. Tehát 1925-ös film, úristen, 25-ös ilyen régi, azt a rohadt teget, nem tudtam. Nagyon társadalmi filmdráma. Ami szép állapotú, tehát le a kalappal. Nagyon szépen köszönöm, Moli bácsi. Ez kurva jó szovjet. Na, még itt két film, nézik, mik ezek. Ez a Demon N1. Ez de jó, ez a Démonok, gyerekek, ez nagyon jó. Dario Argento írta és producerkedett, ha jól tudom, és Lamberto Bava rendezte ezt a filmet, aminek 2 része létezik, Démonok 1 és 2. Ez egy nagyon klasszikus film, 1985-ös azt hiszem az első, és 86-os a második, és hát tényleg kultsstátuszba került, mert zombis filmeknek az egyik legjobbja. Aztán az első részben egy moziban vannak, a másodikban meg egy társasházban, és hát hogy átváltoznak az emberek zombikká. Kurva nagy film egyébként, ez egy német kiadású, ha jól tudom olvasni, ha jól olvasom, és ezt nem láttam még egyébként így, magyar kiadásban se nagyon, de tényleg klasszikusan van szerencsénk, a zombi filmeknek az egyik alapműve. Nem olyan jó egyébként, mint mondjuk a Fulci félék, de ez a Démonok, ez mindenféle kultikus, mert hogy tök jó effektek vannak benne, amúgy filmileg nem egy nagy vasszizdasz, és ez a német kiadású bele fogunk nézni, ebben teszem inkább, mert a másik be van koszolódva a videófej, aztán akarok vele szórakozni. Nézzük, hogy mi van benne. Aha, hát a szalag az olyan. Ó. Igen, az első rész nagyon szuper. Tényleg, aki szereti a horrorfilmeket, az nézze meg mindenféleképpen. Magyarul, tehát az egyik legjobb Bava rendezés szerintem. A filmnek nem egy nagy vasszizdasz, viszont a zombi filmnek az egyik alapköve. Jó, nézzük, mi van még. Itt utolsó filmünk pedig a Játékszerek Toys. Jaj, de jó! Robin Williamsnek egyik korabeli filmje. Azt hiszem 1992-es, ha jól tudom maga a film. Igen, és 93-as a kiadása. Guild Home-os kiadás, mint láthatjátok. Gyönyörű, szép, nagyon szép kiadású. Hát ugye egy játékfeltalálót játszik ebben Robin Williams, aki a játékokat készít, ami így nagyon szép állapotú, gyerekek. Gyönyörű. Ez is ugye Intercom Guild, mint láthatjátok. És tényleg le a kalappal. Hát beletekerünk egy picit, megnézzük Robin Williams-et. Szegényke ugye, nem is tudom, már lassan 8 vagy 9 éve hunyt el, és hát nagyon hiányzik. Ez az egyik, hát nem azt mondom, hogy legismertebb filmje, nagyon sok ismert filmje van, de azért egész jó filmje, és egyébként Magyarországon nagyon nagy sikert ért el. Tényleg le a kalappal, egy nagy zseniális színész távozott közülünk. Tekerünk bele. Ugye Guild Home most az elején előzetesek lesznek, úgyhogy tekerünk egy jó 10-12 percig. Kb. Most jó lesz. Így van. Így kezdődik. Mindig zenés részeztekerek, ez nagyon-nagyon szuper, oké? Tehát ez volt a játékszerekből egy pici kis részlet, és hát, mint mondtam, tényleg egy jó kis vígjáték egyébként. Tehát egyszer nézhető vígjáték, simán el lehet felejteni, de Robin Williams miatt simán meg lehet tekinteni. Na, ne fog leesni. Egy kézzel kicsit nehéz kameráznom, bocsánat. Na, így. Jó. Oké, és akkor kifogyott a doboz, ennyi volt, de van még egy kis ajándék, nekem úgy látom, hogy kaptam valamit. Gyerekek! Nem mondod! Azt a kurva, de jó. Ez egy VHS-es sapka. De állat! Júj, de jó. Hát köszönöm szépen, Oli bácsi. Nagyon szépen köszönöm. Megleptél vele, de aranyos vagy. Ez csak úgy. Ez kurva jó. Köszönöm neked is, Nelly, egyébként. Tudom a sztorit. Oké. Hát ezt le is cseréljük szerintem. Nem ilyen. Szerintem kurva jó áll. Köszönöm szépen neked, Olivér, és köszönöm szépen, Nelly. Tudom a sztorit, aranyosak vagytok, köszönöm szépen mind a kettőtöknek.
Van végre normális sapkám. Oké. Visszaveszem a másikat, mert hogy ebbe kezdtem el forgatni, ezzel is végzek. Most ennyi volt az unboxing egy pici extrával így a végén. Köszönöm szépen mindenkinek, aki megnézte, és ha tetszett, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok föl és vigyétek híremet. Gyertek Facebookon a VHS Korszak Déferi csoportomba is, nézzetek egy csomó jó infót a VHS korszakról. Kérdezzetek nyugodtan, kommentáljetek, leimolásra most se válaszolok, bármi másban szívesen segítek. Illetve köszönöm szépen mindenkinek, akinek a csomagot kibontottam, Olivernek, Zsoltónak, illetve Tamásnak, nagyon hálás vagyok. Veletek nem tudom, mikor fogunk találkozni, egy pár hónap megint el fog telni, mert egy nagy unboxingot tervezek, viszont nincs időm meg helyem leforgatni, úgyhogy ez tolódik minden, de lehet lesz ilyen több kicsi, majd meglátom még, hogy lesz. Köszönöm szépen, megnéztétek, legyen szép hétvégétek, én Feri voltam, sziasztok!